A tavasz. A tavasz az egyik kedvenc évszakom. Azért szeretem ezt az évszakot, mert ilyenkor szoktak virágba borulni a fák és a bokrok. A meteorológiai tavasz március 21 és június 21-e között van. Azért is jó ez az évszak, mert ilyenkor zavartalanul lehet felfedezni az erdőket, mezőket, bejárni különböző kirándulóutak. Na csá! Mielőtt azt hinnétek, hogy ez egy unalmas zenés táncos videoklip lesz, felsorolok helyette inkább 5 jelet arra, hogy Budapesten kitört a tavasz. 1. Megjelentek az első ültetett virágok a múzeumkertben. A közterület fenntartók szemmel láthatólag nem lustálkodtak áprilisban. 2. Kinyitnak a kiülős kávézók. Még a lágy szellőben is jobb itt kint, mint benne a melegben. 3. Majka dalszövege ismét érvényes. Van az Isten küldte nekünk ezt az időt, gatya le, zene felnyílik a napfénytető. Úgy érzem megint magam, mint egy kamasz, ez a május vége nekem nagyon bebaj. 4. A jó idő beköszöntével fogynak a bubik is, ezen az állomáson már csak 2 maradt. Az esti kimaradások után könnyebb biztonságban hazaérni, és gyorsabban. 5. Még a belvárosban is hangos madárcsiripelésre ébredsz. Halljátok?